Milyen miénk hagytak, de jó ég. Ez Fekete Pákó hány éves egyébként? Gyertek máskor is. Te vagy ma a góré, hiszen én csak a szemem sarkával tüzetesen figyeltem Kossa TV legújabb műsorát. A pénzt vagy éveket? A kérdés pofon egyszerű. Hány éves, aki szemben áll veled? Megérzés, logika és egy döntés. Végre egy ilyen hétköznapból átemelt szituáció. Nem az, hogy rád robban egy bomba, vagy leesel a színpad alá, hanem tényleg hányszor van, hogy ülünk egy asztalnál, látunk valakit a másik asztalnál, aki valamiért érdekesnek tűnik nekünk, és próbáljuk kitalálni az életkorát. Ez teljesen hétköznapi nekem. Ez teljesen... Soha nem fog ütni előre. Az első benyomás, vágjátok le háromra. 1, 2, 3. 48. Igen. 48 és egy halk lemondó igen. Ugye a műsor egy alapvető protokális szabályt áthág, nővel kapcsolatosan nem beszélünk a koráról, és a műsor az még lejjebb lő. Kizár dolog, hogy így jár az utcán a szintiat, ez a saját ruhája? Megkérdezzük a végén, de félek tőle, hogy igen. És tényleg ilyen Tibi atyás ez a műsor, tehát hogy olyan szintű poénokkal próbálják elütni. Szerintem a lányok térdepelnek a koncert után. Ne. Már ha rajongok. Gabi, magas labda, és imádni fogom, amikor ez benne marad a műsorban, de... A rajongok, tehát hogy... Attól, de a lényeg, hogy valakit érdepel. Oké. Okay. De be, bocsánat, maga az egész Kassa Tibi jelenség egy Tibi atya klón, vagy egy Tibi atya egy Kassa Tibi klón. Most küldjétek síró! Minden egyes mondata egy-egy napi mém. Itt az a kérdés, hogy unja el magát Kassa Tibi. Hát nem rohadtul, hanem akkor meg szégyelje magát, hanem. Kassa Tibi, unja el magát. Maradjunk annyi, hogy világ nem rosszabb Kassa Tibi ugyan. Nem is jobb, de nem rosszabb. A lába hegyétől a feje búbjáig azért van itt, hogy te megítéld. Kezdővállalkozó. Gyula, hogy kezdővállalkozó. Már nem kezdő, mert már benne van, mert megtiporta már az első néhány év. De... Ezt miből látod? Elindultunk. Ajánlom. Kimondhatjuk, hogy ez a legtapintatlanabb műsor a TV2-nek. A legtapintatlanabb és a társadalmilag a legkevesebb haszonnal az édes után. Van egy rendezvény a héten, oda szívesen elmennék veled, és bebizonyítanám neked, hogy van létjogúsultság ennek a játéknak, hogy vicces bekalibrálni más emberek életkorán. Jó, de szerintem el fogják röhögni. Mi? Ruhában tűz idősebbnek, vagy ruha nélkül? Ez egy jó kérdés, ezt talán nem tudom. Nem tudom, hát attól függ, hogy nyilván, hogyha az ember fölvesz egy inget, vagy egy öltönyt, akkor nyilván idősebbnek néz ki, mint ha mondjuk egy papucsban, vagy egy... Rolliról is idősebbnek néz ki öltönyben? Igen, szóval egy papucsban nyilván... Olyan, hogy nagyon fiatalnak néztek, hogy volt már olyan, hogy bántóan idősnek kalibráltak téged? Nagyon fiatalnak, nem néztek szerintem még általában. Én azt hiszem, hogy kb. 25 éves korom óta 30 és 31 között vagyok. És be fogod tudni tartani? Hosszú éveken keresztül? Igyekszem, majd... hát figyelj, a plasztikai sebészet sok mindent meg tud oldani. Mindig egyébként idősebb pasiaim voltak, 8-10 évvel idősebbek. Gábor mindig fiatal megtön, nem? Ki? Gábor. Gábor, ki? Ki? Ne, a szemetek vagytok. Oda olyan jó veletek idejét, hiszen mind a ketten nevettek. Mind a ketten jó, kurva bármikor az életemben. Tessék? Én többször haraptam meg az alsó ajkamat, mint bármikor az életemben. Én mást értettem. De mutasd meg, hogy ő is elröhögi. Aztán ezeket a kérdéseket kivágjátok, és marad itt a... Én nagyon jól éreztem. Hát... Őrületes. Nem baj, ezt nem fogom megosztani az egyik oldalamon se. Igen, csak ez látszik, hogy nevettek, és kurva jól érzitek magatokat az interjú közben. Vegyük még magunkat, hogy rögünk. Köszönöm.